Be kell zárnunk a kecskeméti üzletünket. Ez az üzenet minden kedves ide a kecskeméti üzletbe ellátogató, vagy ellátogatni vágyó vásárlónknak szól. Sajnos 2 év után be kell zárnunk a kecskeméti üzletünket, de a nordvonal.hu webáruház az ugyanúgy működni fog, ahogy az eddigi 6 évben is. Tehát ott bármikor leadhatjátok a rendeléseteket, ugyanúgy tartani fogjuk az akciókat. Sajnos ebben a mai helyzetben itt Kecskeméten nem tudjuk fenntartani most ezt az üzletet, bár nagyon sok kedves vásárlónk volt, és nagyon sok helyi vásárlónk volt, viszont rendszeresen érkeztek Budapestről, sőt az országnak a legtávolabbi pontjáról is. Voltak olyanok, akik 3 óra hosszát utaztak csak azért, hogy ide eljöjjenek hozzánk, úgyhogy emiatt nagyon hálásak vagyunk mindenkinek, minden vásárlónknak, aki vagy csak benézett, vagy csak ellátogatott hozzánk, és nagyon sokan mondtátok, hogy ez egy igazi európai szintű fonal volt, amiben mi a szívünket, lelkünket beleadtuk, úgyhogy tényleg nagyon fog nekünk is hiányozni, úgyhogy nagyon sajnáljuk. Viszont a nordvonal.hu webáruházban, tehát ugyanúgy várjuk a rendeléseiteket, ugyanolyan akciókat, ugyanúgy meg lesz tartva majd a születésnapi akció, úgyhogy ugyanúgy, ahogy a bolt megléte előtt a webáruházban tudtok vásárolni majd. Köszönjük, hogy velünk voltatok. Sziasztok!